A mindennapi életünkkel kapcsolatban is kicsit azt gondolom, hogy változtatnunk kell. Ha tényleg el kell mennünk boltba, menjünk, ha tényleg el kell mennünk bevásárolni, menjünk, de ha csak nem muszáj, és tudunk például otthonról dolgozni, ha tudunk otthon maradni, akkor tegyük meg. Tehát kerüljük a fölösleges mozgást, kerüljük a fölösleges kontaktust, azt gondolom, most ez a legfontosabb. Ha elmegyünk bevásárolni, próbáljuk meg tartani mindenkitől az 1 méter távolságot. Én mindig azt szoktam mondani, hogy egy bevásárlókocsinyi távolságot tartsunk meg, és az már valamennyit védhet. Persze ez sem 100%-os védelem, de ezekre az apróságokra kell figyelnünk. Egyszerűen ebben a helyzetben nincs jó tanács. Nem tudunk már mit mondani. Napról napra változik a helyzet, és sajnos azt látjuk, hogy napról napra negatív irányba változik a helyzet. Egyre most is fel kell hívnunk a figyelmet, hogy semmiképpen nem kell pánikolni, mert a pánik hozza ki az emberekből a legrosszabbat. Az egyéni és a közösségi érdek most a legfontosabb. Ha magunkra vigyázunk, akkor azzal embertársainkra is vigyázunk. És ez most egy kritikus helyzet, azt gondolom ebben a pillanatban. Gyakorlatilag ugyanazt kell tennünk, mint amit eddig tettünk, csak azt kell kiemelni, hogy a hatóságnak az utasításait és a hatóságnak a tiltásait még jobban be kell tartanunk. Tehát ugyanúgy most is csak azt tudjuk mondani, hogy alapvető higiéniás szabályok betartása, nagy tömegek kerülése, de nyilvánvalóan most ugye az új rendelet miatt a tömegrendezvények el is maradnak szerencsére. Figyeljünk oda egymásra, ha betegnek érezzük magunkat, azonnal forduljunk orvoshoz, és ne menjünk közösségbe, ez nagyon fontos. És ami még talán fontosabb, hogy most még jobban kell az utasításokra és a figyelmeztetésekre reagálnunk. Jelen pillanatban számos laboratórium dolgozik különböző hatóanyag, illetve vakcinafejlesztéseken. Azt szoktam mondani, hogy a félvilág most ezen dolgozik, a másik fele meg minden máson. A hatóanyag tesztelések azok jó ütemben haladnak, talán abból előbb lehet valami, tehát egy antivirális szerkezelés, de az is hosszú folyamat. A vakcinafejlesztésen nem gondolom, hogy 1-1,5 éven belül bármilyen előrelépés lesz, az egy nagyon hosszú folyamat. Fogalmunk sincsen arra kapcsolatban, hogy mi lesz a meleg hatására. Tehát modellezések vannak, amelyek azt feltételezik, hogy a sejtvírus kötés a meleg hatására csökkenhet, ez nagyon leegyszerűsítve, tehát így módon a fertőzésnek az esélye és lehetősége talán csökken. De ezek csak matematikai, biológiai modellek. Hogy a való élet mit fog produkálni, ezt nem tudjuk. Ez a vírus ugye nagyon hasonlít a SARS koronavírushoz, ami 2002-ben, 2003-ban volt, és kevésbé hasonlít a MERS koronavírushoz, ami 2012-től fertőz. A SARS koronavírus az 2003-ban nagyon jól reagált a melegre, gyakorlatilag a járvány végét jelentette, hozzátett a járvány végéhez. A MERS koronavírus az gyönyörűen fertőz a melegebb területeken is, hogy ez a vírus most hogy fog reagálni, nem tudjuk, de azt látszik, hogy bizony olyan országokban is fertőz, ahol most is meleg van. Szóval a remény megvan, de nagy csodát nem várunk a meleg beköszöntétől.